Nosztalgiázni támad kedvem, és az imént láthattuk, ahogy gyerekkoromban is tördelni szoktam volt a baracmagokat. Ez a kérdéskör legalább annyira megosztó, mint a parlagfűvel kapcsolatos téma. A baracmagok hasonlóan egyéb csonthéjas magokhoz, főleg a sárga baracmagja nagy mennyiségben tartalmaz amigdalint, ami B17 vitaminként van emlegetve, és amiből a szervezetünkben ciánhidrogén szabadul fel. Az Európai Élelmiszerbiztonsági Hivatal kutatások hosszú sorára hivatkozva egy felnőtt ember számára naponta maximum 3 mag elfogyasztását javasolja, vagy inkább még nem tiltakozik ellene. Egy kisgyermek esetében viszont ez maximum csak egy fél baracmag lehet, semmi több. Állításuk szerint ezt a mennyiséget átlépve súlyos mérgezéses tüneteket szenvedhetünk el, de akár meg is halhatunk, ha valakinek esetleg érzékenyebben reagál a szervezete az amigdalinból felszabaduló ciánhidrogénre. Az említett hivatal és a WHO tudósok tömegeivel együttesen állítja, hogy semmiféle rákmegelőző, főleg gyógyító hatással nem rendelkezik a daganatos betegségek gyógyításának tekintetében. Ezzel szemben a természetgyógyászat legnevesebb képviselői is ennek az ellenkezőjét állítják. Az általuk hirdetett hatásmechanizmus szakkifejezésekkel tűzdelt levezetésébe nem kezdek bele, legyen elég az őket motiváló etnográfiai megfigyelés, amit az észak-pakisztáni Hunza völgyében végeztek. Az ott élő népcsoport, a hunzák, vagy más néven fehérhunok nem ritka esetben 120 évnél is tovább élnek, így még az átlag életkoruk is valóban 90 és 100 év közé tehető. Egészségesek, életvidámak és teljes mértékben ismeretlenek számukra a daganatos megbetegedések. Már eleve nagyon egészséges módon élnek egyébként és táplálkoznak, mégis ezt a hunza életminőséget a nyugati természetgyógyászat spekulánsai kifejezetten a barackmag számlájára írják, de főleg a rák megelőzésben, sőt rák gyógyításban emlegetik a barackmagot, ezen belül kihangsúlyozva az amigdalin vagy B17 nevezetű vegyületet, amit már vitaminnak neveznek. Ő ugye a B17 vitamin. Már vitalizáló vegyületként emlegeti a természetgyógyászat. Hát gondolkodtam rajta, hogy miért pont a baracmagot, illetve a hozadékát, a ciánhidrogént dicsőítik ennyire, és arra a következtetésre jutottam, hogy pontosan azért, mert nálunk nyugaton mérgező, veszélyes magokként emlegetik ugye a baracmagot emiatt. Hát nézzük egy kicsit srégen a képet. A világ számos pontján élnek talán még a hunzáknál, vagy ugye fehér hunoknál is egészségesebben különböző népcsoportok, mégsem élnek hozzájuk hasonlóan hosszú ideig, és rákos betegeik is vannak időnként. Viszont a hunzák a nyugati orvoslás által mérgező dózisnak titulált amigdalin 100-szorosát, 200-szorosát is elfogyasszák. Ugyanis nem csak rengetegféle fajta, de főleg sárga barackot fogyasztanak, de a magját is felhasználják. Tehát sokféle barackot fogyasztanak, de a fő barack téma ott náluk a sárga barack, aminek a magját mindenképpen felhasználják. Nem csak naturban ropogtatják, hanem olajokat, de még lisztet is készítenek belőle, amit aztán belecsempésznek az ételeikbe. Gyakorlatilag a mindennapjaikba. Na most ez az éles kontraszt, vagy gyanús ellentmondás az, ami szerintem támadásra késztette a nyugati természetgyógyászokat a nyugati orvoslással szemben. Vagyis inkább ellentámadásra. Én egyik tábor mellett sem teszem le a voksomat, de egy dolgot bizton állíthatok. Rengeteg barack és szilvamagot ettem meg gyerekkoromban, és nem betegedtem meg tőle, de ha mégis, akkor meg nem észrevehető módon. Hát nálunk a faluban annak idején minden évben, amikor elindult a lekvárfőző szezon, a magokat egyszerűen csak kiborogatták vödörszám a falusiak a házak előtti bokrak alá. Aztán ámen. Nem tartottak rá igényt, mert hát ilyen törnivaló termés volt bőven dióformájában, az egészségügyi hatásait meg nem ismerték, meg nem is érdekelt senkit. Meg különben sem tudtak róla. Tehát szilva és barackmag egyaránt volt az étlapon legalábbis nálam is a haverjaimnál, a kölyköknél, mert szerették. Vagyis a dzsindzsába kihajítva volt. Hát úgy volt az étlapon, ugye, hogy ki volt hajítva a dzsindzsába a házak elé, vagy valahova az út mellé. Ugyanis szemétszállítás nem volt, így kidobták, vagy pedig a sporthelt alá tolták a nyári konyhába, hogy megfőzzék rajta a lecsót, vagy a baboskáposztát. Mi meg a haverokkal megtöptük a zsebeinket, vagy nekiástünk kalapáccsal, és akkor hagytuk abba az evést, ropogtatását ezeknek a magoknak egyébként, kihangsúlyozom,
akartam is hozni szemléltetésnek. Basszus, otthon felejtettem, amit tegnap kipucoltam, hogy közben itt a dumalás közben megeszek egy jó félmarékkal. Na mindegy most már. Na, nem érdekes. A fene, egyen meg. Na, lényegtelen. Tehát, mindig akkor hagytuk abba, amikor már untuk ezt a tördelést, amit tegnap csináltam, és ugye a videó elején láthattuk. Ennek ez a módja. Kicsit körülményes tördelni, mert nem olyan, mint a dió. Na mindegy, ez sem lényeges. Na mindegy, azt, ahogy eszegettük, apám azért rendre figyelmeztetett, hogy magas a ciántartalma, de mintha nem is mondott volna igazából semmit, mert se őt, se minket ez nem érdekelt. Mert a szakirodalomban már akkor is megjelentek efféle leírások, de igazából nem foglalkozott vele senki, legalábbis mi felénk. Hát mert erre most meg olvasom az Európai Élelmiszerbiztonsági Hivatal által közzétett tudományos ismeretanyagok tömkelegét, miszerint kisgyerekként már egy fél mag, felnőttként pedig 3, esetleg 4 mag lehet az a mennyiség, amit még viszonylag kockázatmentesen megehetek. Hát, mert különben elpatkolok. Ha most akkor mit mondjak? A rémület fagyos hullámai futnak végig a gerincemen, ha visszagondolok, és tudatosul bennem, hogy a halálos dózis sokszorosát fogyasztottam, hiszen már kisgyerekként előfordult, hogy egy egész marékkal is megettem egyszerre. Csoda, hogy életben maradtam. Habár azt még azért meg kell említenem, hogy előfordult velem gyerekkoromban néhány olyan eset, hogy éjjel álmomból felriadva az ágy mellé rókáztam, tehát oda csandáztam mindent, de aztán igazából semmilyen egyéb kísérője nem volt a rosszulétnek. Reggel felkeltem, és már semmi bajom nem volt. Hát nem mondom, hogy a barackmagoktól volt ez, és az sem, hogy nem attól. Lehet, hogy attól, hogy felnőtt koromig a normál fürdéseket leszámítva soha az életben nem mostam kezet. Soha. Még úgy sem, hogy rendszeresen guberáltam gyerekkoromban a szemétlerakóhelyen. Pedig volt ott aztán tényleg minden. Véres tampontól az injekciós tűkön keresztül a döglött macskáig minden. Na mindegy. Ennyit a gyerekkoromról, arról amúgy is már van egy korábbi videóm, amiben elég részletesen kielemeztem, hogy akkor hogyan éltünk. Na, oké. Tehát térjünk vissza a barack mag jótékony vagy kártékony hatásaira. Én nem állítom se azt, hogy jótékony, se azt, hogy kártékony. Csak elmondtam a személyes tapasztalataimat, amelyek kissé szembe mennek a nyugati orvoslás állításaival, és elmondtam az ebből született véleményemet arra vonatkozóan, hogy mi lehet az oka az említett tábor és ellentábor közötti érvcsatának. Köszönöm a figyelmet, és jó egészséget kívánok mindenkinek. Sziasztok!